Arany János, Stancák Mátyás dalünnepe eposzi kísérletből. Felező 12 -es. A király ünnepét fogom énekelni, Midőn összegyűltek a dal fejedelmi, Fényes visegrádon, Mátyás udvarában, Díjért, dicsőségért új versenyre kelni. Ó, lantom, ha értél valamit korábban, Ha egy szikra lélek volt az asszú fában, Most igazán, most kell magadért kitenned, Mert nem szabad nevet hiába fölvenned. Nem mondom, hogy zengjed győzelmes csatáit, Kimerné feszítni énekét odáig. Ő békében is nagy, Vaj, ha béke napján érjenek nyomába egyszerű nótáid. Andalog, andalog a történet lapján, s felszökken a lantos hangszeréhez kapván. De meg alá csügged, szíve szeme karja, mintha mondaná, hogy kimeri, kihajja. Kimeri, kihajja. És talán kibírja, de engem eléget szégyen rozsdapírja, Hogy időmhöz képest oly keveset tettem, És hogy az én könyvem még nincsen megírva. Állj meg élet napja, ó állj meg fölöttem, Csak míg ezt az egy dalt szépen elzöngöttem. Azután nem bánom, hadd jöjjön az este, Édes lesz a harmat, mely sírom megeste. Ama fényes időt hozom említésbe, Mikor a nagy király bevonul a Bécsbe. Lobogók lobogtak száz diadalíven, Száz harang némult el az ágyudörgésbe. dörgésbe. Csillogó követség hódolatra híven, Üdvözölte Mátyást győzödelmes néven, S a bámuló népnek, bár látott elégszer, Csak nem elvakítál szemeit az ékszer. Legerül vivék a győzelem tanújt, Fegyveren zászlókol a harckoszorújt, Azután a síp-dob tárogató zenge, s diadal dagasztá a kürtök szarúit. Azután egy őrhad, azután a gyenge bécsi szűzek hosszú ünnepélyes rendje. Aztán a királyné vert aranyhintóban, országot ér, ami rajta ragyogó van. Nem messze a király, egyszerű köntösben lovagol, de előbb ott menének közben aranyos apródok, mind ifjú növendék, hercegek és grófok, fiai legtöbben. Majd a holló címert hordozó leventék, Mátyás közelettét kürt szóval jelenték, S valamennyi ország címere zászlója, Hirdeti, hogy Imhol nagy uralkodója. Ott a négy ezüst csík, szép vörös mezőben. Látszik, hogy piros vér megáztatta bőven. De a hét orosz lány nincsen immár közte, Hét magyar vezérünk, mint egykor időben. Hanem ott az András érseki keresztje, Jeruzsálemnél azt ő maga szerezte. Mindez ábrázolva, mesterül egy képen, s hunyadi hollója gyűrűvel középen. Ott lebeg Csehország büszke oroszlánya, jól lehet mérgében a nyelvét is hánya. Koronás fő három, melyel bír a dalmát, s a szomszéd horvátok egyszerű kockája. Kardos kar jelenti ráma pirodalmát, vatkan fejes négy hold a szerbek uralmát. Hármas koronával gácsország dicsekszik, A szerémi szarvas zöldfa tövén fekszik. Hát ama nap és hold a hét sziklavárral, várral, S aranyos mezőben a turul madárral. Te vagy az, te vagy az, gyöngy kisország erdély, Aztán a bolgárföld a három agárral, Azután etelköz, Melyet ősikard él, Szerze a bog mellett, A szőke szerednél. Jő Kunország ebe, S a moldvai marha, S havas elhollója, Kis tartva. De ki győzze mindazt Sorra énekelni, Elmondani is sok, Hát még vérem venni. A király azonban Egymaga kiválik, mert csupán ő rajta nincs ragyogó semmi. Fegyveröltözetje felburkolva állig, Annyi drágaság közt egyszerűen barnállig. De a fényes lélek, mint egy fényes felhő, Homlokán sugároz, mint a nap, ha feljő. Homlokán sugárzik, ül az eszes képen, Mosolyog az ajkán, lángul a szemében. Alatta enyeleg, harci mének hánya, S mivel oly lassan kell, nem tudja, hogy lépjen. Maga az aranypénzt jobbra-balra hánya. Aranypénz helyett van szeme ragyogványa. A szelít kegyesség, a nyájas tekintet, melyet a nép közé jobbra-balra hintett. Oldalán egy ifjú lépdelteti ményét, tőle, mint szerény hold kölcsönözve fényét. János az korvínusz, kinek születése nem ismert egyéb, mint szerelem törvényét. Szeretet, ez bűne, ez lesz bűnhődése, ha feltámad egykor a nagyok önzése. Ó, ha mint szeretni, úgy tudna gyűlölni, nem látna idegent atya székin ülni.